Az előző részben Fülöp-szigetek 3 gyönyörű szigetét fedeztük fel, most pedig folytatjuk utunkat. Ebből a részből kiderül, hogyan kerültünk szemtől szembe cápákkal, elmeséljük, hogyan fogadott be minket egy filippínó család, és hogyan vészeltünk át napokat áram nélkül. Roller coaster ride, hands up in the sky, take you on a ride, love to feel the high. Cebuból végül minibusszal indultunk Malapaszka felé. Gondolván gyorsabb és kényelmesebb lesz, mint a sima buszozás. Hát ennél nagyobbat nem is tévedhettünk volna. Na hát kérem szépen, ilyen Ázsia. Ilyen Ázsia, hogy a 14 személyes autóban 19-en ülünk. Szóval... Azt a zöld fickót nem tudjuk megfejteni, hogy pontosan min ül vagy lebeg. Szerintünk lebeg. Levitál. Életünk egyik leghosszabb 5 órás buszútja volt. Mivel este már nem járnak hajók a szigetre, így a kikötő közelében szálltunk meg, és másnap reggel mentünk tovább Malapaszka felé. Nincs árnyékük, csináljuk. Coaster ride, hands up in the sky, take you for a ride, love to feel the high, we can start again, laughing to the end, screaming at the top, hope it never stops, we can do it all over, twin is bringing us closer, superstar you like Nova, oh, so incredible one time, gotta let it go tonight. 2 évvel ezelőtt ebben az országban csináltuk meg a búvártanfolyamot, de még újoncként nem mertünk Malapaszkára jönni. Viszont idén azt éreztük, eljött az idő. Itt merülnünk kell. Jó reggelt! Jó reggel! Malapaszkában vagyunk, és megyünk az első merülésünkre. A cápás merülésünkre. Úgyhogy nagyon izgatottak vagyunk, elvileg ilyen 40-50% az esély, hogy lássunk kis cápát. Igen, és 99% az esély a rókcápára, szóval szinte biztos, hogy ma Valamilyen legalább cápát valamilyen cápát látunk, de bízunk benne, hogy rókacápa is, vagy tigriscápa is lesz ilyen. I will not be compliant. If you push, I'm defiant, just try it. It is bound to get violent when you walk this way. I won't stop until you're down in your grave, with a couple of your friends to keep you company. At the moment's notice, I'll be swinging the blade, saying, look at this beautiful mess I made. When the enemy is at your door, you better hold that line. When you find out what they're looking for, you better roll the dice. Gyűjünk és megkeressük a cápát, bármilyen kis is az eset. Hát az előbb mondta az oktatónk, hogy 1000-ből 20-szorra látott, úgyhogy reméljük most ez a 21. lesz.
vagyunk a második merülésünkön. Sokkal jobb volt, mint az első. Hát az első igazából egy szirti cápát láttunk, ami amúgy élmény volt, csak kicsit messze volt, de ez a második merülés, ez csodálatos volt. Háromszor is láttunk rókacápát, ami hihetetlenül cuki, hatalmas szemei vannak. És tök közel jöttek, tehát tényleg így 5 méterre szerintem tök jó volt. A Alapaszka azért különleges helyszín a rókacápák szempontjából, mert szinte mindig megtalálhatóak, feljönnek a mélyéről, hogy itt letisztítsák magukat, és tényleg ez a világon az egyedüli hely, ahol ennyire sok cápa feljön, és itt látható. Tehát, hogyha ilyet akartok látni, akkor ez a legjobb hely a világon. Ide kell jönni, és különleges élmény tényleg. Búvárkodás közben összebarátkoztunk egy francia párral, és mint kiderült, ők is nemrég indították a YouTube csatornát az utazásaikról. Maga a sziget egyébként nem túl fejlett, de azért lehet találni szerencsére nyugati stílusú éttermeket is, bár néha egy kicsit nehéz. Úgy volt egyébként, hogy fel tudjuk fedezni a szigetet, de most újra kalkuláltuk a napokat, és azt láttuk, hogy nem fog beleférni, hogy még egy napot itt maradjunk. Így most gyorsan reggelizünk, és megyünk is vissza Cebuba, ahonnan majd átkompozunk Bohorra, szóval megint egy egész napos utazás fog ránk várni, de muszáj elindulnunk, mert nem fog minden beleférni. Nincs korlát? Nem baj, rögtönzünk egyet. A hajóúton megismerkedtünk egy Fülöp-szigeteki családdal és egy amerikai fickóval. Ez alatt a rövid idő alatt olyan jóba lettünk, hogy felajánlották, elvisznek minket a saját minibuszokkal. És mint kiderült, ők is épp Boholba tartanak, ahová mi is. Őszintén szólva, ez óriási megkönnyebbülés volt, mert már előre azon aggódtunk, hogyan oldjuk meg a visszautat, mert a múltkori minibuszos élményt semmiképp sem akartuk újra átélni, úgyhogy ez a találkozás tényleg sorsfordító volt. Jókor, jó helyen, fantasztikus emberekkel. Sokan talán meglepődnek, ha amerikai férfit és egy Fülöp-szigeteki családot látnak együtt utazni, de amit mi láttunk, az nem a különbségekről szólt, hanem a szeretetről. Olyan szoros, őszinte családi kötelék volt köztük, ami ritka és gyönyörű. És a legszebb az egészben az, hogy ebből a szeretetből nekünk is adtak. A kislányt úgy lehet lekenyerezni, hogyha azt neki valami kajász, akkor mindenkinél megcsinálta. És ez tényleg igaz. Olyan nélkül nem akart jönni, és viszont nagyon szívesen itt van. So you give me a bless? Give a bless? Thank you. Az út nagyon jó hangulatban telt, fel sem tűnt, hogy már órák óta úton vagyunk. Pedig tettünk pár kitérőt is, megmutattak nekünk olyan helyeket, amiket a turisták többsége soha nem lát.
Hit me baby one more time. Nem voltunk biztosak abban, hogy elérjük az utolsó kompot, ezért nem is foglaltunk szállást. Végül éppen, hogy elértük az éjszakai hajót. Hát ezt a napot nem így terveztük, de végül tök jó nap lett belőle, mert a szigetről hazafele összebarátkoztunk egy helyi családdal, meg egy amerikai fickóval, és elinvitáltak minket, mert ők is Bohorra jönnek, hogy menjünk velük ma is, meg holnap is a Bohorra túrára, és egy éjszakai hajóra keveredtünk, egy 6 órás út lesz Bohorra a 2 helyett, de legalább ma eljutunk oda. És a család. Nagyon aranyosak, nagyon jól érezzük magunkat velük. Igen, ott a pici. Úgyhogy legközelebb Bohorra jelentkezünk. Még nem tudjuk, mi lesz így a program. Semmit nem tudunk, csak sodrodunk az ára. De ez az egyik előnye annak, hogy az ember nem tervez, mert most akkor nem lehetnénk velük. Pontosan nem is foglaltunk semmit, szóval tök jó. Időközben a szállás kérdés is megoldódott, mert a család felajánlotta, hogy aludjunk velük. Aba! Ebben a faházban aludtunk. És most megyünk reggelizni. Sziasztok! Tényleg. Szia, kutyus! Várja! Malac! Malac! Malac? Malac! Pokmalac! Malac! Buta, ott van. Ó, leverted. Ó. Hát itt vagyunk a mi kis falunk. Ott egy tején. Fürdőzik. De rég láttam malacot. Én nem is tudom, hogy mikor. Őszintén. Útnak indultunk, hogy együtt fedezzük fel Bohol látványosságait. Elsőként a Chocolate Hills-t látogattuk meg. A dombok az év nagy részében élénkzölden pompáznak, de a száraz évszakban a növényzet megbarnul, és ilyenkor úgy néznek ki, mintha csokiból készült hegyek sorakoznának egymás mellett. Majd a Tarsier, azaz a Koboldmaki rezervátumba mentünk. Szi. Nézd rám! Nézd rám! Ajaj! Te vagy ez a makákó! Ezek az állatok mindössze 10-15 cm hosszúak, és a szemük nagyobb, mint az agyuk. Éjjel aktívak, kiválóan hallanak és látnak a sötétben, így könnyedén elkapják a zsákmányt. Rendkívül érzékenyek a stresszre, ha például fogságban rosszul bánnak velük, akár önmagukba is kárt tehetnek. Nagyon nagy élmény volt ilyen közelről látni őket azokkal a nagy szemükkel. Kaptunk egy karkötőt. Elérkezett a búcsú ideje, nehéz szívvel köszöntünk el tőlük. Hálásak voltunk azért a 2 napért, amit együtt tölthettünk. Rövid volt, de annál emlékezetesebb.
Az utunk itt ketté vált, a sziget két különböző oldalára indultunk, viszont reméljük, hogy a jövőben találkozni fogunk még. Sikiorra érkezve meglepődve tapasztaltuk, hogy az összes robogó ki volt adva. Átmentünk tuktukkal a sziget fővárosába, de ott sem jártunk sikerrel. Amíg Tomira várok, annyira aranyosak a helyiek, hogy megkínáltak kólával, meg ilyen helyi kenyérrel, piszkótával. Reméljük Tomi is jól van, és talál nekünk valami motort. Végül 1 óra keresés és kérdezősködés után szereztünk egyet, és végre elindulhattunk a szállásunk felé. Megérkeztünk a Sikihori szállásunkba, és hát ez tényleg a semmi közepén van. Nagyon nehéz volt lejutni is ide, nagyon rossz volt az útminősége, de hát megérte, mert a látványnak kárpótol mindenért. A természet, itt elképesztő kertünk van. Vannak tyúkok is, Tyúkok a tetőn. nagyon gyönyörű. Gyönyörű. Csak még ilyen fura fogadtatás, mert Nincs itt senki. nincs itt senki. Sajnos az időjárással nem volt szerencsénk, mert 3 napig szinte végigesett az eső. Gondoltuk, ha nincs jó idő, akkor legalább a munkáinkkal tudunk haladni. De ez sem tartott sokáig, mert hamar kiderült, hogy Sikiorban elég gyakoriak a rövidebb, hosszabb áramszünetek. Hát mi leginkább a hosszabbakat éltük át, mert Zsinorban 3 este sem volt áram, így pár napig élvezhettük a digitális detox jótékony hatásait. A 4. nap, mintha az égiek meghallgatták volna imáinkat, és csodálatos napsütésre keltünk. Kihasználtuk ezt a napot, és próbáltunk mindent felfedezni, amire eddig nem volt lehetőségünk.
Sikiori különleges sziget, ahol egyszerre van jelen a nyugalom és a változatosság. Van itt minden, buja természet, vízesések és gyönyörű partok. Tengeri sünt fogunk kóstolni, aminek darabja 60 forint. Nem egy drága mulatság itt, legalábbis. Nem néz ki túl bizalomgerjesztően, de... Egyáltalán nem jött meg a kedvem így a látványra. de azt mondják jó. A helyiek mondják. Na hát nézzük meg, hogy tényleg jó. Egyébként finom. Állítólag jó a férfiasságra is, hogy... Mihez hasonlít? Nehéz megfogalmazni, de adok belőle egy darabot. Ugye? Nem rossz. Fingom nincs, mire hasonlít. De igen. Ilyen halízű. I want you and only you. I got nothing left to lose. Oh. Vagyunk a doktorhalakkal. Az is eszi? De az is eszi, Maci? Nem tudom. Az ilyen felém. Jaj, az is felém harap, Maci. Az a nagy állat. Nagyon finom pizza, tényleg. Mint ha Olaszországban lennénk. Mondd el, mi történik. Rossz helyre megyünk. Nem arra a helyre, ahova kéne, hanem egy másik szigetre. Szóval még onnan valahogy át kell jutni. Tehát ide kéne jönni, de mi ide jövünk. Problem. És ide kellene ma eljutnunk valahogy. Hoppá. I got nothing left to lose. Oh. So I'll keep waiting for you. It's the only thing that I can do. Ott már a cebu. Végre. De még nem Moából. Még nem. You and only you. You and only you. You and only you. You and only you. Érdekes csak, hogy Fülöp-szigeteken a kolbász, ciprus kolbász, magyar kolbásznak hívják. És egyébként tényleg nagyon finom. Mint egy jó debreceni egyébként. Ezt kerestük, és véletlen ránk talált. Igen, betalált minket. Moelpuhában 2 éve már jártunk, de akkor a rossz idő miatt ki kellett hagyni a Szardinia rajzást. Idén visszatértünk, és hát nézzétek! To run away, to run away.
a buszból. Hol? Ja, de jó. Lyukas. Wanna go somewhere, someplace not on earth. Gépünk este indult Cebuból, ezért még maradt egy kis időnk, és beiktettünk néhány kihagyhatatlan programot. To run away, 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 to run away. Megyünk moziba. A jegy kb. 3000 forint, és tartalmaz egy popcornt és egy kólát. How'd you fly? Akkor megvan. Fia megvan, irányi terep. Milyen komolyan néz ki. VIP mozi. És most jön az entrance. SM Cinema Movie Experience. Milyen mozi? D. We're all descendants of the finest dragon fighters from everywhere making television. Életünk egyik legszarabb filmét Túl vagyunk a mozi élményen. Hát nem lett befejezve. Nem lett elkezdő, sem lett befejezve. Ez egy olyan film, ami nem létezik, vagy nem tudom. Se eleje, se vége, csak történetek vannak, amik nem érnek össze, és ez csak vége lesz a filmnek. Teljesen érthetetlen. Érthetetlen. Még most sem Teljesen értjük, hogy érthetetlen. Mi folytatódni történt? fog, vagy? Nem, ott maradtunk, hátra csak handikamera. Need to go somewhere. I'm fading in the air. Can't find myself down there. Azért rossz lesz itt hagyni Fülöp-szigeteket. Olyan gyorsan eltelt az egy hónap. Nagyon. De az biztos, hogy új kalandok várnak ránk a Dél-Koreában. Nagyon szeretjük ezt a helyet, biztos, hogy nem ez az utolsó. Nem, biztos, hogy jövünk még vissza. Harmadjára. Most egy időre hátrahagyjuk Dél-Kelet-Ázsiát, és olyan országokat látogatunk meg, ahol még nem jártunk. Ha tetszett a videó, jelezd vissza egy lájkkal, és ha nem akarsz lemaradni a többi videónkról, iratkozz fel a csatornára.